Tisztelettel, szeretettel köszöntelek benneteket, gyerekek. Szeretném megköszönni, hogy ilyen lelkesek vagytok. Emlékeztek arra, hogy a diák önkormányzattal egyeztettünk arról, hogy feldíszítjük ezt a nagyon szép fát, amelyet Ányos Renátától kaptunk. Szeretném megköszönni Renátának ezt a nagyon szép fát, hiszen az utóbbi idők legszebb fája került ide a víztérre. Szeretném megköszönni nektek a munkátokat, tanárnőnek a koordinációt. Adorján Ádámnak szeretném megköszönni ezt a lelkes munkát, hogy látta, hogy milyen szép a fa, és úgy gondolta, hogy feldíszíti. Én azért hadd kérjek meg minden szereplőt, hogy egy pár szóval mondják el, hogy mi is motivált benneteket, hogy ezt a szép fát feldíszítitek. Ádám, ezt megkérdeznének, hogy hogy jött az ötlet, a gondolat? Láttam este, mikor tették fel az izósót, hogy tényleg fantasztikus ez a fa, és Hévízenről loptam az ötletet, hogy gyönyörű hungarocell díszeket készítettek arra a fára, és gondoltam, úgyis jönnek a testvéreim és gyerekei, úgyhogy hétvégén egy kis családi program keretében készítettük el ezeket a díszeket. Köszönjük szépen a város nevébe is. Iskolát hadd kérdezzem meg tanárnőt és a diákokat, hogy nehéz volt elkészíteni, sokat dolgoztak rajta. Nem volt nehéz, mert szép sablonokat kaptunk, kifestettük rajzon, rajzszakkörön, és amint a végeredményen is látszik, gyönyörűek a díszek. És nem volt nehéz, mert ügyesek vagyunk végül. Ez így van. Ügyesek a felső tagozat diákjai, szépen megcsináltak szerintem. Mindenki kivette a munkáját. Köszönjük szépen a lehetőséget először is, mert hogy már tavaly ugyan kaptunk lehetőséget, de akkor még nem voltak ilyen jók a lehetőséget, amikkel élhettünk. A gyerekek nagyon élvezték a munkát, és azt hiszem, hogy mondhatjuk, hogy talán jövőre is vállalunk hasonló kellemes feladatokat. Köszönjük szépen a város nevébe, és akkor most hajrá, díszítsük fel ezt a fát, jó? Megkérem a közszolgálat dolgozóit, munkásait, Lacikán, gyertek, akkor díszítjük a fát együtt, jó? A vas vég tetején lakik rég egy rénszarvas legény, a szürke patás csak ő húzik.